Azt mondtad, baj van, mentem. Nem kérdeztem, mit kapok. Ha hosszabb lett miattad az út, hát hosszabb lett, leszarom. Nem hagytalak ott az éjszakában, mert én nem ilyen vagyok. Ha mellém ültél, hazavittelek, akkor is, ha én később jutok. Nem írtam fel, hány kilométer, nem számoltam minden percet. Azt hittem, vannak dolgok, amiket férfi férfival nem méricskél. És nem az fáj, hogy segítettem, ma is ugyanúgy megtenném. Az fáj, hogy közben a szemembe néztél, és én elhittem, amit mondtál nekem. Én ilyen maradok, nem miattad leszek rosszabb. Nem tanítasz meg arra, hogy minden kéz mögött a hátsó szándékot kutassam. Én ilyen maradok, de egy dolgot megtanultam: nem mindenki társ, aki melletted utazik, és nem mindenki barát, aki annak mutatja magát. Te attól lettél kevesebb, amit velem megtettél. Én nem attól leszek több, ha most ugyanezt visszaadom neked. Aztán egyszer csak összeállt a kép, egy mondat, egy papír, egy régi üzenet. És amit addig magyaráztál, egyszer csak saját magad temette el. Mert a hazugságnak van egy baja, észben kell tartani. Kinek mit mondtál, mikor és hogyan kell tovább hazudni? Az igazság ennél egyszerűbb, annak nincs szüksége jó memóriára. És ott ültem, és csak néztem magam elé. Nem azért, mert nem értettem, hanem mert végre kurvára értettem mindent. Én ilyen maradok, nem miattad leszek rosszabb. Nem fogom szégyelni, hogy segítettem, csak mert te kihasználtad. Én ilyen maradok, de most már tudom, hol a határ. Mert a jó indulat nem meghívó arra, hogy rajtam keresztül intézd el a saját világod. Nem mindenki társ, aki melletted utazik. Nem mindenki barát, aki annak mutatja magát. És nem az én szégyenem, hogy hittem neked, hanem a tiéd, hogy tudtad ezt, és mégis hazudtál. Bazd meg! Én tényleg azt hittem, hogy a barátom vagy. Nem 20 éve, nem gyerekkorunk óta, csak annyira, hogyha baj van, nem basszuk át egymást. Ennyit hittem róla, nem kellett volna visszaadnak egyetlen kilométert sem, egyetlen szívességet sem, egyetlen percet sem. Csak egyenesnek lenni, ennyi lett volna. Csak egyenesnek lenni. És most bújhatsz előlem, fordíthatod el a fejed, magyarázhatod másnak, hogy te mit, hogyan értettél. Nekem már nem kell magyaráznod semmit, most már értem. Én ilyen maradok, segítek, ha valaki elesik, megállok, ha más tovább menne. Hazaviszem azt, akit nem hagynék ott, mert én este is tükörbe akarok nézni. Én ilyen maradok, csak már nem bárkinek, nem minden szép szónak, nem annak, aki az emberséget gyengeségnek nézi. Te attól lettél kevesebb, hogy ezt megtetted velem. Én pedig attól lettem több, hogy végre megtanultam, a jó embernek is lehet határa. Nem azt bánom, amit érted tettem, azt bánom, hogy azt hittem, te is ilyen vagy.
miattad én nem változom meg. Én ilyen maradok, csak most már jobban megnézem, ki ül mellém az úton.